Eddig sok-sok részben a metszés szerszámairól beszéltem, de ma azt szeretném elmondani, hogy hogyan kell használni őket. Az egyszerű válasz rá az, hogy meg kell tanulni. Hogyan lehet ezeket megtanulni? Hogyan lehet megtanulni az oltás, szemzés, dugványozást, a metszés fortéjait? Szerintem egy fotelban kell kezdeni. Jó könyvvel. Akit az oltás, szemzés, dugványozás érdekel, neki ajánlom ezt a növényszaporítás ABC-jét. Remek könyv, ugyan amatőröknek szól, de a szakma legkiválóbbjai írták, és fantasztikus ábrák vannak benne. A másik könyv, amit ajánlanék, az a metszésről szól, a metszés ABC-je, szintén kiváló szerzőktől és szerkesztőktől, és ugyanattól a rajzolótól, szintén egészen szuper ábrákkal, amin remekül meg lehet érteni a metszésnek minden fortéját, minden részletét. Ha a fotelban tanulással végeztünk, akkor jön a következő fokozat, amihez tudok ajánlani egy DVD-t. Egy kis könyvecske is van hozzá, benne a DVD korong. Ez ugyan egy 100 perces tanfolyam, ami 3 perces videóinkhoz képest, de remek szakemberek magyarázzák el, hogy hogyan kell metszeni, és ez élő videó, tehát szöveg is és kép is hozzá. Aki ilyen hagyományos szerkezetre nem vágyik, mint a DVD, annak ajánlhatom az online tanulási módszert, és most rátérnék arra, amit leginkább ajánlanék. Tanuljon magától, tanuljon a saját szemével, saját próbájával, saját gyakorlatával. Nincs jobb metsző a gazdánál, mint aki évek óta figyeli a növényeit, megnézi, hogy mit vág, akár le is fényképezi azt, megfigyeli, hogy hogyan fejlődik a növény, igazítja a fajtához, a helyi viszonyokhoz, a saját szükségleteihez. Vegyünk néhány példát. Ez a megyfa egy éve áll itt. Hogyha egy ültetvényben állna, akkor az lenne a legfontosabb szempont, hogy úgy messem, hogy minél inkább kitöltse a teret. Tehát beleálljon abba a sövénysorba, vagy abba az ültetvénysorba, ahova megterveztem. Ha egy kertben áll, akkor nekem kell dönteni, hogy milyen törzsmagasságot szeretnék. Elég, hogyha a füvet le tudom alatta nyírni, vagy szeretnék alatta napozni, vagy éppen a megyfa alatt szeretném a 10 tagú családomat vasárnaponként megebédeltetni. Ez mind egészen más metszési technikát igényel, ezt csak maga a gazda tudja eldönteni. Ez egy szokatlan szerkezetű cseresznyefácska, 5 éves. Értetlenül állnék előtte, hogyha idegenként kellene megmetszenem, de szerencsére én tudom a származását. Egy barátom készítette nekünk ajándékba, minden egyes ága a fának, az mind más fajtából származik. Ő szemezte egyetlen vadcseresznye törzsre, valószínűleg ez magyarázza az ágaknak az igen eltérő fejlődését. De persze az is lehet, sőt ez benne van a metszés tudományában is, hogy a fölfelé törő ágak sokkal erőteljesebben fejlődnek. Tehát ez az ág itt például, vagy ez az ág, valószínűleg nem azért ilyen gyengécske, mert az egy gyengébb növekedésű fajta, hanem egyszerűen nem kapott lehetőséget. Tehát, hogyha szeretném megőrizni ezen a fajtán is a cseresznyét, akkor ezeket a gyengébben fejlődő részeket erősebben kell metszenem, és a 2 erősebben növekvő, fölfelé törő ágat pedig gyengébben, hogy a termés kicsit visszafogja a növekedését. Összefoglalólag az a tanácsom, hogyha túl van az elméleti képzésen, akkor bátran kísérletezzen, fényképezze le a fáit, lehetőleg kopasz, lomtalan állapotban. Ha van 2 hasonló helyzet, akkor messe meg különbözőképpen, figyelje meg, hogy hogyan fejlődik, és próbálja a saját igényeihez igazítani. Biztos vagyok benne, hogy a gazda metszi legjobban a saját fáit.